Halott kislánya sírjával hirdette online boltját, emiatt kritizálják Lippai Mariannát, akinek kislánya halála óta rengeteg képet, írást oszt meg követőivel. A bejegyzések célja, hogy erőt adjon több százezer követőjének, akik hasonló helyzetben vannak. Most mégis nagyon sokan bántják őt az utóbbi időben. A témával kapcsolatban Hevesi Kriszta szexuálpszichológussal beszélgetünk. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Mariant egyébként kerestük, de nem szeretett volna, vagy nem kívánt nyilatkozni ezzel a témával kapcsolatban. Mi lehet a kiváltóka annak, hogy ennyien támadják? Mit gondolsz, Kriszta? Nyilván itt nagyon egymással ellentétes érzelmekről van szó. Nagyon erős érzelmek, azért, mert hogy ugye az emberek azért érzékenyek arra, hogyha becsapják őket. Tehát most nagyon sokan üzletelnek azzal, hogy például mondjuk a daganatos betegeknek milyen gyógyszereket adnak, és aztán kiderül, hogy semmi hatóanyag nincs. Tehát, hogy ez a baj, hogy nagyon sokan kihasználják, és ugye itt a megjelenő ellentétes érzelmek iszonyú nagy követőtábora van. Tehát több mint 300 000, innen látszik, hogy hány embert érint, hogy hány embernek a gyászában, és ugye pláne egy olyan személy, aki szintén ebben bevonódott, akinek szintén fájdalma van. Amit fontos, hogy azt gondolom, hogy azt nem szabad elvitatni, az ő fájdalmát, az ő gyászát. És valószínűleg egyébként, mert hogy itt az az alapprobléma, hogy milyen nagy követése van, és hogy mennyire ebből üzletet csinál. Tehát ez az, amiért ez a nagy támadás éri. És hát ugye itt megjelent egy olyan dolog, hogy a család már évek óta kéri azt, hogy vegye el, mert ugyanúgy nekik fájdalmat okoz. Tehát itt valójában két dologról van szó. Az egyik oldalról, hogy a gyász, és az, hogy az embereknek támogatást ad abban, ez egy szép és jó dolog. A másik pedig az viszont, hogy a saját családjáról nem szabad megfeledkezni. Hogy azért a gyereknek nem csak édesanyja volt, hanem azért mások is gyászolják, és nyilván az, hogy ezt így üzleti célra használja, főleg sokaknak fáj és sokakat érint. Ez a fajta megoldás eredményezheti azt, vagy lehet ennek kiváltók, ahogy ő így szeretné feldolgozni a gyászt, hogy ezzel segít másokat? Vitathatatlan. Tehát valószínűleg ez egyébként úgy indult, hogy ő kirakott egy képet, és meglepte az, hogy hány ember hány támogatást kapott. Tehát valószínűleg ez innen indult, aztán nyilván így ennyi év távlatában azért ennek megjelent az üzleti oldala is. Amit a másik oldalról fontos, azt gondolom elmondani, hogy nem mindegy, hogy az ember tényleg, hogy hova fordul. Tehát nagyon sok olyan aurahegesztő és mindenféle mágusokkal lehet találkozni, akik ugyanígy az embereknek az érzelmeit kihasználják, abból üzletet csinálnak. Most nem róla beszélek, hanem általánosságban. Tehát azért azt gondolom, hogy nyilván van olyan eset, amikor tényleg gyógyít, mert a hit vagy a gyógyulni akarás ereje, az embereknek a belső potenciálja, ez az egyik, de ugyanakkor másik oldalról, hogy azt gondolom, hogy nem véletlen van az orvostudomány, ami felesküdött a hippokratészi esküre, és ugyanígy a pszichológia is. Mi ugyanúgy felesküdtünk arra, hogy például a gyászfeldolgozásnak egy megfelelő területét adva. Itt jelen esetben nyilván, hogy az is fontos volt, hogy milyen nagy közösség. Tehát itt valójában nem is a szeméről van pusztán szó, hanem az a fajta közösségkovácsoló erő, hogy hány embernek a hasonló érzelme és a gyászban való feldolgozása, egyfajta ilyen lelki közösség alakult ki körülötte. Tehát ez volt az ereje ennek vagy az ereje tulajdonképpen ennek a 300 000 fölötti közös oldalnak. Gondolkodtam ezen, miközben néztem ezeket a képeket, hogy el lehet-e ítélni Mariant azért, amit csinál, mert igazából egy őrületesen nagy fájdalmon van túl, és hogy ezt ki hogyan kezeli, ki hogyan dolgozza fel, ebbe beleszólni nem szabad, nem lehet szerintem. Én biztos nem csinálnék ilyet, tehát én nem tennék ki ilyen képeket, de ez megint csak az én világom. Ugyanakkor meg a másik oldal az, hogy ez az ő gyásza, ő fájdalma, ő oldala. Mit gondolsz, hogy ezért egyáltalán illik, vagy szabad őt elítélni, amit csinál? Mert az, amit hirdet, az ugye a saját terméke, tehát nem egy idegen terméket tesz oda ki. Tehát a saját oldala az az oldal, amin belül próbál segíteni másoknak. Amin egyébként, aki nem tudja, azt mondjuk a nézőinknek, hogy olyan bögrék, különböző karkötők, idézetek vannak, amik mondjuk egy picit segíthetik a hasonló helyzetben lévő embereknek a gyászfeldolgozását. Igen, ezért mondtam, hogy ez nagyon kettős. Tehát, hogy nem tudjuk, és ez a baj, hogy nem tudjuk azt, hogy ez most üzleti céllal van jelen, vagy pedig a saját fájdalmának a feldolgozása, illetve pontosabban talán nem is kell így fekete-fehéren
megítélni. Tehát ez vélhetően, ahogy mondom, hogy onnan indult, hogy neki volt egy fájdalma, meglepődött azon, hogy mennyi embernek séget jelent ez, és aztán ez kinőtte magát bizony egy nagy iparággá, és ilyen szempontból teljesen jogos a család felháborodása, hogy az ő gyászukat ne árulja, vagy ne tegye pénzét. Egyre több hasonló esettel, vagy nem is tudom, megoldással, nem jó szó erre az egészre. Igen, például nem is annyira régen beszélgettünk ezekről a temető szelfikről. Mit gondolsz? Nyilván ez megint egy gyászfeldolgozás, annak sajnos a nagyon 21. század és borzasztóan nem megfelelő módja. Úgyhogy egyik oldalról, tehát tényleg a gyász az nem elvitatható, de azért nem mindegy, hogy milyen eszközökkel, és itt azt gondolom, hogy azért a család, illetve tényleg mások érzelmeit ez természetes, hogy bántatja. Az egyik az, hogy joga van hozzá, a másik az, hogy ez tényleg egy mennyire ízléses, mennyire. Hát ugye egyre magasabbra kerül az ingerküszöb, és ez egy újabb ablak szerintem, amivel most egy újabb lehetőséget nyitnak meg azok, akik neki ez a célja. Kriszta, nagyon szépen köszönjük a beszélgetést.